Üdvözlet mindenkinek! Ez a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy-egy valós idejű vagy körökre osztott stratégiával játszok. Jelen esetben az Old World-del, amely eddig 75 év történetét mutatta be, és a soron következő negyedszázaddal zárom ezt a sorozatot. Nagyon sokáig lehetne még ezt a gémet játszani, de rengeteg jó TBS és RTS játék is van, valamint a Dűne rajongóknak is adós vagyok még egy tartalommal. Így jövő héttől kezdve pár rész erejéig ismét sci-fi stratégiai tartalmat láttok. Itt is érvényes azonban az a szabály, ha szeretnétek, hogy folytassam ezt a sorozatot, akkor lájkoljátok a tartalmat, és akkor továbbra is figyelemmel kísérhetitek a Római Királyság életét. A mai rész tartalmát tekintve pedig legfontosabb törekvéseim arra irányulnak, hogy az egyre erősebbé váló görögökkel szemben ütőképes haderőt tudjunk kiépíteni, valamint kerüljük el a nyílt konfrontációt. Közben azonban meg kell küzdeni az egyre szemtelenebbé váló Claudiusokkal is, valamint döntést kell hozni cselszövéssel, felkeléssel, illetve gyilkossággal kapcsolatosan is, és ahogyan egyre nagyobbá válik a királyság, úgy kerül be egyre több szereplő, a mai részben már a kartágóiakkal, a numidiaiakkal, illetve a perzsákkal és a kusitákkal is lesz kapcsolatunk. Láthatóan, tehát a mai rész is igen izgalmasnak ígérkezik. Tartsatok velem, ez a pénteki stratégiák, a főcím után folytatjuk az Old World játékot. A görögöket változatlanul tovább nyesegetik a barbárok, mi pedig akkor most megalapítjuk az új városunkat. Ez már az 5. lesz. Szerintem hát Claudiusékkal vagyunk a legrosszabbul, viszont a többiekkel annyira jól állunk, hogy nem ártana a Claudiusokkal való viszonyunkat javítani, úgyhogy akkor megalapítjuk a Claudiusoknak Korzikán ezt a várost, ez pedig a Karalis névre hallgat. Ami pedig ezt a hajót illeti, tovább megyünk és megnézzük, hogy hol vannak még lehetséges városhelyek. Ezeket itt elő lehet léptetni. Sőt, őt már föl lehet fejleszteni rendes íjásszá is. Rómában elkészült a kétevezősoros hadihajó. Őt is előléptetjük, és szerintem szinte adja magát a dolog, hogy munkás kell. Itt pedig építsünk egy erődöt. Na, úgy tűnik, most minket is megnyestek. Ráadásul a vandálok is. Attól tartok, hogy ennek a felderítőnek harangoztak, és úgy tűnik, hogy a Claudiusok ezek nem nyugszanak, és megint Brundisiumban szervezkednek. Hát kellett a fenének nektek várost alapítani. Szempróniának lehetne egy második férjet választani. Mondjuk ez a Numerius, ez eléggé jó véleménnyel van rólunk, és ráadásul csupa jó dolog. Bár kedves Numerius az meleg, ugye ott a gay, úgyhogy hát legyen. Majd csak kiderül. Új ambíciót lehet felvenni. Választhatunk a több istenhit, illetve az isteni rend között. Azt fogom megnézni, hogy állunk a rendeletekkel, mielőtt én erről döntenék. Mind a kettőhöz ki kell még fejleszteni technológiát, viszont a politeizmusnak lennének külföldi hatásai. Ezt a technológiát kell kifejleszteni, a szerzetességet, ehhez pedig a polgárságot. Akkor most fölmegyünk a technológiákhoz, és megnézzük, hogy melyiktől milyen távol vagyunk.
elvileg ezt már ki tudjuk fejleszteni, és ezt is. Polgárságot is. Szerintem akkor maradok annyiban, hogy majd, hogyha újra föladja ezt a lehetőséget, akkor megnézem, hogy mit lehet csinálni. Titeket viszont most nagyon gyorsan le fogunk gyakni. Ez nem egy állapot, hogy ti itt rosszalkodtok. Meg lehet, hogy még a vérszomja síjászt is oda küldöm. Csak hogy érezzék a törődést. Te pedig menjél el akkor ebbe az irányba. Nézzük meg, hogy hát ha van még hely, ahova tudunk várost alapítani. Itt van újra ez a döntés. Én szerintem akkor ez a második variáció, vagyis az isteni uralkodó rendeletet, hogyha aktiváljuk, akkor teljesül egy ambíció. Ami egyébként nagyon ránk is fér, mert hát az ambíciókkal eléggé el voltunk maradva. Most kezdünk majd visszakapaszkodni valahogy. Itt viszont már egészen szépen sikerült mindent kifejleszteni, és a flottánk is egészen szépen növekszik. Shada, a követ meghalt. Ez a döntés pedig arra vonatkozik, hogy ebben az esetben mit fogunk tenni. Figyelemmel kísérjük Plaúcia politikai lépéseit, vagy inkább vigasztaljuk a gyászolókat. Első esetben 25% annak az esélye, hogy ravasszá válunk, második esetben pedig 25% annak az esélye, hogy könyörületessé válunk. Én most a második opciót fogom választani. Válasszunk új követet. Ez az Attia elég jó választásnak tűnik. Kapott egy kritikus ütést, a lázadó, és már nincs is többet. Igazából akár magamat is választhatnám hadvezérként, de ezt azért nem fogom megtenni, mert ha megsemmisül az egység, akkor az uralkodó is meghal. Numidiaiak. Maradjunk egyelőre békében, bár ez a városhely, ez jó jönne, de akkor majd másfele fogunk elmenni. Itt van ez a Berenice, kartágói város. Most vagyunk ott, hogy egy fórum kéne. Felfedeztük a falanxot. Perzsia az Alkhanznechet kezdte el megépíteni, a hatik áttértek a judaizmusra, és Lucia Hiro komolyan megbetegedett. A veterán kolóniák döntés, ez jó fog nekünk jönni, 470 pajzsocska. Igazából ez a ingyen egzotikus szörme is, majd valakiknek odaadom. Valószínűleg nem a Claudiusoknak. Viszont kb. Mindenkit lehet előléptetni. Mondjuk, ha a numidiaiak azok csak ennyiek, akkor lehet, hogy meg lehetett volna őket támadni. Itt vannak az egyiptomiak. Tuti konfliktusba fognak kerülni a kartágóiakkal. És igazából, hogyha mondjuk még egy pár hajót építenék, akkor lehetne hadat üzenni ennek a Numidiának. Én át tudnék ide menni? Még nem. Ehhez hajó kell. Lucia meghalt, és Sextus lett a római paganizmus feje. Mágó munkái cím alatt új ambíciót lehet fölvenni. Ez jó, mert ez viszonylag könnyen elérhető. És 3 már meg is van belőle. Numidiai menekültek kérnek
menedékjogot Karalisban, hogyha kinyitjuk a kapukat, akkor egyel több ilyen nyomornegyed lesz a városon belül. Nem fogom kinyitni nekik a kapukat, nem tűnnek annyira erőseknek a numidiaiak, hogy veszélyt jelentsenek egy háború esetén. Na, ilyet is lehet estate-et építeni, akit csak lehet fejlesztek föl. Meddig tart ez a térkép? Gyanítom, hogy Európa széléig. Mennyi munkás, illetve milícia. A kusok. Nem akarjuk, hogy hadat üzenjenek. Mielőtt még véget vetünk az évnek, egy fontos dolgunk lenne megoldani azt, hogy a görögök ne támadjanak meg. Ugyanis ez a rengeteg sok hajó, ez egyre fenyegetőbben néz ki itt, úgyhogy most akkor megpróbálok királyi házasságot kezdeményezni. Ez egy részről mehet mindenképpen, hogy legyünk valahogy hatással rájuk. Más részről pedig az officerök után azonnal el kell kezdeni, fegyverkezni, mert itt egyre fenyegetőbb a görögöknek a jelenléte. Ez egyik dolog. A másik pedig az, hogy már tüntettek el különböző népcsoportokat, és nem szeretnék én a következő lenni. A numidiaiaknál és a vandáloknál is uralkodóváltás történt, Sextus komolyan megbetegedett, és Illia pedig már elég idős ahhoz, hogy mestere legyen. Szerintem te most tanuljál politikát. Ez mindenképpen jól fog jönni. A későbbiekben 6 darab ilyen ligetet kell birtokolnunk, ez a cél. Úgyhogy akkor erre most rámegyünk. És ez az 5 vénspecialista, ez már nem lesz meg, ez egészen biztos. Úgyhogy innentől kezdve itt 1000-rel elkezdünk fegyverkezni, hogy legalább valamennyire megközelítsük a görög flottát. Próbáljunk meg kereskedni is velük. Még egyelőre nem tudom előléptetni Archerré, de amint meg lesz a 100 fa, és most már elég sokat termelünk, ez meg fog valósulni, illetve itt még 1 év a fórumnak a megépítése. Kicsit, hogyha kijebb nézünk, akkor itt vannak a numidiaiak, nagyon közel Kartágóhoz. És itt pedig az egyiptomiak és a hattik, és szinte teljesen egymás mellett. Nézzük meg, hát ha itt még van szabad terület. Illetve Szirakúzának válasszunk egy produktumot. Pont ezt a Bairimet nem lehet, de akkor jöjjön egy Axman. És mivel ezt a Divine Rule-t kéne nekünk beiktatni, aminek majd lesz egy fenntartási költsége, ezért ez lehet a következő, illetve előtte a dráma, de ha a kartográfiát iktatjuk be, akkor tudunk már ilyen 3 sorevezős hajókat készíteni, és a görögöknek csak Bairimük van. Ez elég fontos dolog, hogy akkor még, hogyha kevesebb is van ezekből, de előrébb tudunk kerülni a görögökhöz képest. Viszont legjobb egy királyi házasság lenne, mert akkor nem fognak megtámadni. Az egy jó hír, hogy most már ebből az ideges kategóriából óvatosra váltottak a görögök, és áttértek a görög paganizmusra, a római paganizmus pedig mindjárt államvallás lesz,
Én egy új fiúnak adtam életet, Duke Gaiusnak, aki jelenleg második a trónöröklés sorában. Úgy tűnik, hogy az, hogy a görögökre hatással próbálok lenni, az majd új eseményekhez fog vezetni. A kusiták háborúban vannak Egyiptommal, illetve a fiatalabb Kornélia oligarcha komolyan megbetegedett. Van lehetőség arra, hogy meggyilkoltassuk ezt a Filotászt. És Filotász lesz valószínűleg ennek a hipparchiának az örököse. Na, erről még most nem tudtunk dönteni, de majd mindjárt úgyis visszatérünk rá. Át lehet téríteni Filotászt a római paganizmusra, vagy Filotász az csalódott lesz bennünk, viszont a görögöknek 40-nel jobb lesz a véleményük. Nem feltétlenül lenne az rossz, hogyha a görögöknek jobb lenne a véleményük, úgyhogy akkor maradjunk itt. Ez már egy ismerős történet, csak most éppen a fiatalabb Kornélia és Illia között zajlik az, hogy vajon bátorítsuk, hogy mindent megkérdezzem, vagy inkább beszéljünk vele, hogy fogja vissza a kérdéseit. Megint csak azt döntöm, hogy inkább kérdezzem meg mindent, mert nekem elemi érdekem az, hogy minél ütőképesebb utódot neveljek ki. Márpedig most úgy tűnik, hogy Illia az utódom. A képességek pazarlása Magónak, a feltörekvő hősnek, illetve feltörekvő sztárnak adhatunk valamilyen tisztséget. Vagy azt mondom, hogy átadom neki Róma vezetését, ez nem feltétlenül egy jó ötlet, mert a római polgárok engem szeretnek, viszont a farmok és a ligetek többet tudnak majd így termelni, illetve az egyéb képességek tekintetében pedig Magó sokat tud fejlődni. A második az, hogy nagyvezírré teszem Magót, ez egy érdekes dolog, mert tudomásom szerint Rómában nem volt ilyen tisztség, hogy vezír, viszont ebben az esetben számos előnyt magaménak tudhatok, 2-vel kevesebb lesz a legitimáció, és akár ő konkurencia is lehet a későbbiekben. Na jó, legyen. Domícia, az írnok aggódik a jövő miatt, miután Genovába utazott. Az asztrológia ugyanis széles körben elterjedt. Mit teszünk? Vagy kirakjuk az összes asztrológust, de az nagyon nagy elégedetlenséget keltene Genovában, vagy azt mondjuk, hogy megtiltjuk ezeknek az olvasását, ráadásul akkor még veszítünk 120 civic pontot is. Szerintem most bevállalom, hogy keményebb kézzel lépek fel. A mechanizmus. A tudós Plaucia egy különös bronz tárgyat tett le a trón elé. Mit csinálunk ezzel a bronz tárggyal, ami elképzelhető, hogy átkozott? Vagy beolvasztjuk, 20 darab vas és 500 arany, vagy azt mondjuk, hogy hogyan tudnánk felhasználni ezt a kutatások támogatására. Válasszuk ezt. Ebben az esetben már is 3 évet nyertünk a térképészet kifejlesztésénél. És akkor még itt van Őkelme, vagy meggyilkoltatjuk, vagy megpróbálunk vele barátkozni. Én úgy látom, hogy minthogyha ez a Filotász és ez a hipparchia, ez nem lenne olyan nagyon jóban. Na jó, próbáljuk meg eltenni láb alól. És itt is végig
A numidiaiak vannak. Itt meg már tovább se tudunk menni, mert ez Hattiföld, Ciprus és társai. Hoppá! A fagyi úgy tűnik, hogy visszanyalt. Valaki megölte Szempróniát. Illia nagyon fiatalon fog hatalomra kerülni. Fiatalabb Mamercus, a Claudiusoknak az aktuális kellemetlenkedője komolyan megbetegedett, Sextus is komolyan megbetegedett, és minek utána? Illia még nagyon fiatal ahhoz, hogy uralkodjon, ezért Kornélia lesz Illiának a régense, tehát gyakorlatilag Kornélia oligarcha fogja gyakorolni a tényleges hatalmat. Titus pedig immár a Fabius családnak a feje. A Marcius idusa történés keretén belül pedig úgy tűnik, hogy több más társával együttesen Mamercus gyilkolta meg Szempróniát, viszont Kornélia is veszélyben van, mert Mamercus bosszúszomjas irányában és cselszövést készít elő. Ezáltal mindenből újat kell választani. Lényegében minden szempontból Mágo, a feltörekvő sztár, a jelenlegi nagyvezír tűnik a legjobb választásnak, szóval így Róma élén mostantól Mágo fog állni. És akkor így 61 évesen Kornélia régense lett Illiának, és ezáltal most ő vezeti az egész királyságot. Ami pedig Illiát illeti, ő jelen pillanatban 12 éves. Rómában egyébként a nagykorúság az elvileg 14 év volt, de nem tudom, hogy mikor fogja majd átvenni az uralmat, márha egyáltalán. Illetve van nekünk még egy Duke Gaiusunk, aki mindösszesen 1 éves. Ez azért nem annyira jó, mert hogy Illia még elég sokára fog utódot nemzeni. De mondjuk még itt van Porcia is, aki akár át is veheti majd az uralmat. Illetve van itt Szempróniának még egy Claudius családból származó férje is, aki egyébként király is, szóval az egy igen érdekes fordulat lenne, hogyha mondjuk ő venné át a hatalmat. Na minden esetre most ezt viszont leverjük, mint vakapoharat. A trón immáron régens Kornéliáé, mit mondunk Róma népének, illetve mit mondunk a külföldnek, a külvilágnak. Biztos, hogy nem ezt fogom választani, mert az elégedetlenséget szítana a városokban. Kartágóval és Perzsiával nem vagyunk túlságosan jóban, és a görögökkel sem annyira. A gallokkal változatlanul jó a viszonyunk. Még akár ezt is lehetne választani, akkor mindenki egyszerre megtámadna. Én szerintem válasszuk ezt, mert 480 aranyat veszítünk, viszont több lesz a civic pont, amire eléggé szükségünk van. Közben már itt egyébként utakat is lehet adni a királysághoz. Ide pedig választunk egy generálist. Ez a Calpurni, ez tökéletes lesz. Úgyis Claudiusékkal nem vagyunk túlságosan jóban, úgyhogy... ez egy fontos dolog lenne. Próbáljunk meg megint hatást gyakorolni a görögökre. Itt pedig akkor elkezdem megkerülni a hispániai félszigetet, Spanyolország és Portugália területét.
Én azért szeretem különben ezeket a valós térképeket, mert sokkal jobban magaménak érzem az egész pályát, meg azért nagyjából tudja is az ember, hogy akkor mire számíthat. Hipparchia meghalt, Philotasszal viszont nem vagyunk túlságosan jóban. A görögök háborúban vannak a gallokkal, ez egyáltalán nem rossz, mert akkor lehet, hogy ellenem viszont nem fognak háborút indítani. Dánoknál uralkodócsere történt, ifjabban Merkus meghalt, ez se feltétlen egy nagy veszteség, mert Claudius volt. Kartágóban újabb vallási fejlesztés, tudós Plaucia megbetegedett, és immáron szirakúzai Calpurnia, a Claudius családnak a feje. Ez a szirakúzai Calpurnia, akit előbb tettünk meg egy hajónak a kapitányává, úgyhogy az ő véleménye most valamelyest jobb, mint amennyire volt Mamerkusé. Úgy tűnik, hogy Attila követnek nem sikerült elvégezni a küldetését, ezáltal a görögök nem boldogok, szeretnének valamilyen kompenzációt, vagy küldünk nekik, vagy nem küldünk nekik. Az a baj, hogy mindig olyan kompromisszumkész vagyok, aztán mindig megszívom. Jó van, küldjünk nekik. A következő döntés azzal kapcsolatos, hogy Philotas király azt szeretné, hogy mivel az elhunyt Hipparchia királynőnek vannak kötődései Genoához, ezért szeretne ebben a városban egy szobrot állítani Hipparchia királynőnek. Na most ez nyilvánvalóan a Valeriusoknak, akiké ez a város, ez nem tetszik. Mit teszünk ebben az esetben? Én most hagyni fogom, hogy a görögök itt szobrot építsenek, mert szeretnék Philotasszal jóban lenni, de azért erre figyelni kell, hogy ennek megvan az a veszélye, hogy amennyiben a kisujjamat nyújtom, akkor a karom kell majd nekik legközelebb, vagyis elképzelhető az, hogy akár az egész városra is jogalapot formálhatnak előbb-utóbb, így vagy casus belliként használhatják, hogyha én nem adom, akkor hadat üzennek nekem. Mind a kettőre volt már példa a korábbi játékaim történetében, szóval ezzel csak óvatosan. Azt mondom, hogy most ezt bevállalom, mert a görögök az erősebbek, és ezáltal már akkor 80-asak vagyunk. Lehet, hogy amúgy sem támadnának meg, közben még építünk egy ligetet, amit arra alapozok, hogy most ők el lesznek itt foglalva a gall törzsekkel, közben már ide is benyomultak. Én már most csak ide tudnék, de lehet, hogy akkor ezt meg is fogom tenni. Menjünk tovább. Felfedeztük az Atlanti-óceánt, 2 legitimitás. Itt még tudunk egy groove-ot építeni. Az azért kell, mert akkor mindjárt el fogjuk érni ezt a célt. A gallok jó sokan vannak, úgyhogy ezzel szerintem lesz gondjuk a görögöknek, de az nem baj. Babilon meg nem támadási szerződést kötött a szkítákkal, tudós Plaucia pedig meghalt. Iliának pedig zenei ambíciói vannak, vagy azt mondom, hogy támogatom, vagy elutasítom. Egyelőre támogassuk, mert az talán nem hiányozna, hogyha én, aki jelen esetben Kornélia, is kapna a hátába egy kést. És közben meg szerelmes is lett a kisjány. Na tessék. Hát ezt viszont nem feltétlenül szeretném engedni, mert ez pénzben jelentene problémát. Aha, és ráadásul kibe lett szerelmes? Kornéliának a gyermekébe.
Most vagy azt mondom, hogy álljatok le, gyerekek, vagy azt mondom, hogy dúljon a láv. Hát szép pár lennének, nem mondom. Na jó van, legyen gyereknap. Vegyünk föl egy újabb ambíciót, mivel ebből már 3 megvan, ezért akkor legyen az, hogy 8 ilyen luxus cikket tegyünk magunkévá. És itt van már a következő, mert itt drága kövek vannak Karalisban. Na most itt neked annyi. Próbáljunk meg egy házasságot a görögökkel, és onnantól kezdve nem fognak megtámadni. Próbáljuk meg Kalpurniát kiházasítani. Illetve ezt nem tudom biztosan, hogy nem fognak megtámadni, de nagyon valószínű, hogyha már van egy házasság, akkor nem kell ezzel számolnunk. Akiket még meg kéne békíteni, azok a kartágóiak, vagy erős flottát kell fölépíteni. Mind a kettő járható út lehet. Akkor az lesz, hogy ugyan eléggé távol az én királyságomtól, de megalapítunk még egy várost. Perzsák elkezdtek egy újabb világcsodát. Kit választunk? Szerintem olyan kéne, aki korban jobban hozzáillő. Bár az is igaz, hogy ezzel többet nyerhetünk, hogyha ezzel a Dowagerrel házasítjuk össze. Legyen inkább ez a bölcs fiatalember. A spirituális kapcsolat. Üzenet érkezett Alakhebaszkenből. Hát az biztos, hogy nem fogjuk fölvenni a kusita paganizmust. Államvallásként az egészen biztos, hogy nem. És a kusiták messze is vannak, úgyhogy biztos, hogy ki vagytok lőve. Közben a görögök itt már átkeltek, de hát most nem hozzánk jönnek, hanem a gallokhoz. És addig jó, amíg csak a gallokhoz mennek. Azért is érdekes ez a játék, mert hogyha egy uralkodó meghal, akkor elképzelhető, hogy a következő uralkodó már teljesen más hogyan viszonyul hozzánk. Mint az például történt most Hipparchia esetében, békítgettem, aztán Philotas már teljesen máshogy viszonyult hozzám. De most már itt sem állunk rosszul. Különösen, hogy még mindig fizetjük neki a háborús jóvátételt. Persze valami mindig hiányzik, hogy Bairimet lehessen építeni. Viszont van egy luxus cikkem, amit oda tudok adni. Babilon meg nem támadási szerződést kötött Perzsiával. Az aranykor. Mit választunk? A kultúra is jó lenne, de szerintem most a civic pontot fogom választani. Egyelőre maradhat a fegyverkezés. Az egyiptomiakat legyőzték. Sikerült teljesíteni ezt, hogy 6 ligetünk legyen. A görögök segítséget kérnek tőlünk, a 180 élelem az nem tűnik soknak, és innentől kezdve akkor tartoznak nekünk egy szívességgel. A hettita irodalom, én szerintem most a kultúrát fogom nyomatni, és Illia immáron nem gyerek többé. Mi legyen belőle?
szónok, egy jelentős és befolyásos politikus, bíró, vagy taktikus. Ez tűnik a legjobbnak. Legyen bíró. Most vagy kiteregetem Magónak a titkait, vagy csendben maradok. Pletykálkodjunk, kiteregettem. Magónak most döntenie kell, hogy vagy hatással, vagy befolyással lesz Kornéliára, vagy elhagyja Rómát. Maradjon még egyelőre. Mi a helyzet most az utódlással? 17 éves Illia, tehát ő a törvényes örökös, Gaius pedig 6 éves, és maradt még a családból Porcia, mindenki más már meghalt. Sürgősen gyermeket kéne csinálni. Jöhet a Bairim, és akkor szépen ide megpróbálom fölvonulni a Settlers-szel. Ez jó hosszú út lesz, mert valahogy meg kell kerülni a görögöket. Kornélia vagy lemond a trónról, és odaadja Illiának, vagy nem adja oda neki. Most adjuk oda. Ezzel ugye rögtön az a probléma, hogy Philotas már nincs annyira jó viszonyba Illiával, mint Kornéliával, akkor lehet ezt előről kezdeni, de akkor kiházasodom a görögökkel. Ezzel már nem újjék. Mindenkivel is házasságot kötök. A gallokkal viszont még jobb viszonyban van Illia, mint Kornélia volt. Habár Illia királynővé koronázása megmutatta, hogy Róma egy egységes nemzet a világ szemében, régens Kornélia szövetségesei mindenhol ott vannak a nemességben elégedetlenek, különösen Calpurnia az, aki hatalom éhes, és ennek következtében az anyja hagyatékát kihasználva próbál előnyökhöz jutni. Ez a döntés arról szól, hogy mit fogunk tenni, és itt már a kartágóiak is bejönnek a képbe, hiszen szirakúziai Calpurniának komoly kötődése van Kartágóhoz. Azt nem szeretném, ha a kartágóiak hadat üzennének nekem. Calpurniát börtönbe lehetne vetni, illetve 50% esélye van annak, hogy vagy népszerűtlen lesz Illia a következő évben, vagy paranoid. Nem tudom, hogy melyik a jobb. Jó, börtönözzük be. Ezáltal viszont a Claudiusok jobban vélekednek rólam, az nem feltétlenül baj. Ez az útépítés igazán mehetne automatikusan. Ezt a Civben sem szerettem, hogy egyenként kell megépíteni mindent. Felfedeztük a térképészetet. A kusiták és a hatték is hadban állnak a trákokkal. Perzsiában pedig uralkodócsere. Ezt az 5 specialistát nem sikerült teljesíteni. És akkor nézzük. Kivel házasodok össze? Vagy ezzel a Pausaniasszal, vagy Periklésszel. Periklésznek hiába lenne 20 darab vas a hozománya, még pluszban, a Pausanias tűnik a jobb választásnak. Ez, ami felturbózza a rendeleteket, ez jöhet. És akkor szépen ide beterjeszkedünk. Ennek a görögök tuti nem fognak örülni, de hát most ennyi baj legyen.
Brundisium Camilla, aki lehetséges örökös lehetett volna. Meghalt, de gondolom, hogy ő csak a Claudius család szempontjából lehetett volna örökös, nem az én örökösöm. Nézzük a következő ambíciót, vagy a megváltást, vagy az elitek rendeletet iktatom be. Itt van az elit rendelet. A megváltást, a redempciót egyelőre nem is látom. De még ez is nagyon messze van. Úgyhogy akkor majd szerintem az eliteket fogom választani. Lassan odaérünk a kis rendeltetési helyünkre. Akkor legyenek az elitek. És majd a későbbiekben ezt lehet fölfejleszteni 3 sorevezőssé. Ez kell nekünk, most ez a citizenship, mert ezt a divine rule-t, ezt be kell iktatnunk 12 éven belül. Claudiusok megint nem férnek a bőrükbe. Pompeia komolyan megbetegedett, Gaius pedig elég idős ahhoz, hogy kapjon egy mentort. Megér nekem annyit, hogy befolyást tudjak gyakorolni rá, hogy hatással legyek rá. Mi kell nekem? Most úgy tűnik, hogy még mindig civic point, úgyhogy akkor ezt a jóképű fiatalembert is politikusnak neveljük. Anyám egyébként azt mondta rólam annó, mikor politikus akartam lenni, hogy akkor kitagad. Így aztán nem lettem az. Lehet, hogy nem csak ezért, de lehet, hogy ez is szerepet játszott a döntésemben. Nagyon utálja a politikát. Vasárnapi ebédnél sem lehet politizálni. Nem szíthatjuk a felcsúti bárót kedvünkre. Fényűzés, hogyha ezt megépítjük, akkor egyel több győzelmi pontot kapunk, illetve a Claudiusék is jobban fognak vélekedni rólunk. Hát mondjuk ez egy olyan történet, hogy én mindig próbálom, hogy a Claudiusék jobban vélekedjenek rólam, aztán mindig átvágnak, mint azt a bizonyos valamit a palánkon. Pompeia meghalt, taktikus Titus beteg, és a Valerius család feje immáron hős oligarcha Agrippina. Nem feltétlenül szeretném, hogyha a judaizmus elterjedne, és úgy tűnik, hogy Karalisban is lázadások vannak. Inkább megkockáztatom azt, hogy 1/4-hez az esélye, hogy resté válok a következő évben, és akkor alapítjunk egy várost. Na most tollafületekbe, Claudiusok, most ezt a Valeriusoknak fogom alapítani. Hedemudden. Jó, akkor ezt először leverjük. Építek még egy spearment. Jöhet még fa. Ez mindig jól jön. A barbárok is támadnak a gallokra. Érdekes módon a görögök viszont annyira nem kezdtek el mozgolódni. Vagyis ahhoz képest, hogy én milyen offenzívára számítottam a gallokkal szemben, egyelőre viszonylagos nyugalom van. Férjemet nem adom oda a hadvezérnek, mert ha ő meghal, akkor mi lesz az utóddal? Közben már itt a skandináv félszigetnél vagyunk, igen, ez Dánia, ez pedig itt a mai Svédország. Lehet, hogy akkor ezt a hajót is be kell majd vetni a barbárok ellen. A perzsák újabb világcsodát építettek fel, görögök, vandálok, meg nem támadási szerződés, kusitáknál új uralkodó, és taktikus Titus pedig meggyógyult.
Ellentétes vélemény alakult ki Gaius és a mesterek között. Próbáljuk meg ezt a lehetőséget. És Attiát annak ellenére, hogy nem végzett annyira jó munkát, elő lehet léptetni, legyen a karizma, mert akkor a külföld véleménye jobb lesz rólunk. Ide jöhet még egy liget. Ide még egy fűrészüzem. Ide meg egy farm. Ennek itt annyi, és mindjárt ennek is annyi lesz. Különösen, hogyha még a hajót is bevettem. Ez a nyersanyag hiány, ez idegesítő. Állandóan jelen van, és ezért nem lehet semmit sem építeni. Viszont fel tudunk venni egy újabb luxuscikket, az már a 6. lesz. Már a Balti tengernél vagyunk. Szépen megkerüljük egész Európát. A perzsák békét kötöttek, egy vandál különítmény formálódik, ami újonnan északon alapított városunk közelében. Régens Kornélia komolyan megbetegedett, magas láza van, és Remus oligarcha pedig istentelenné vált. Magót Rómának a vezetőjét pedig lehet fejleszteni. Legyen belőle ács. És itt kéne intenzíven ezt a 3 nyersanyagot nyomatni. Most különösen egyébként a vas, ami fontos lenne. Erre még 14 évünk van. Muszáj lesz most kertészt kiképeznünk, mert akkor így megkaphatjuk a mézet, mint luxuscikket. Magó áttért a római paganizmusra, a manicheizmus vallással vagy vallási irányzattal pedig problémák vannak. Brundisiumban elégedetlenkedők vonultak az utcára, mit teszünk ebben a helyzetben. Én most fölkészítem az őröket minden eshetőségre. Szerintem maradjunk ennél a verziónál, mert most már mindenképpen be kell iktatni új rendeletet, és nem akarom a civic pontokat pazarolni. Bánya az még jöhet. Ezzel Claudiusékat sikerült lenyomni. Igazából megtámadhatnánk, de én itt felderíteni vagyok. Fölfedeztük a polgárságot, Régens Kornélia meghalt, Remus áttért a perzsa vallásra, és szónok Sextus megbetegedett. Mit szeretnénk? Gaius mire fókuszáljon? A tanulmányaira, vagy keressen barátokat? Fókuszáljon a tanulmányaira. Ez a döntés is előfordult már, csak más szereplőkkel. Itt most Agrippina a problémás. Legyünk igazságosak, még hogyha a Valeriusok egy kicsit meg is sértődnek, most akkor be tudjuk iktatni ezt az isteni rendeletet, ami által sajnos pénzt fogunk veszíteni, de ezáltal akkor államvallássá válik a paganizmus, és akkor így egy újabb célt sikerült teljesíteni. Ez az, ami gyorsan kifejleszthető, ez az állattenyésztés, és itt már nem tudunk tovább menni. Vegyük körbe falakkal Genovát. Közben eszembe is jutott, hogy tudunk mit kezdeni a luxuscikkekkel. Például egyszer a mézzel. Itt ezeknek már adok egy luxuscikket. Rómának sincsen még luxuscikke. Érdekes módon mindegyik ugyanazt tudja, de akkor adjuk nekik az irodalmat, és Karalisnak pedig akkor a mézet.
2 darab luxuscikket kéne még kifejleszteni, hogy egy újabb célt tudjunk teljesíteni. 6-nál uralkodó csere. Úgy tűnik, hogy a perzsa vallás egyre jobban terjed, és szónok Sextus, patriarcha pedig egyre betegebb. Maradjunk meg a békés úton, legalábbis egyelőre. Ez egy hatti felderítő, nem érdekes, és ide még tudok akár erődöt is építeni, akár bíróságot is. Építsünk egy bíróságot. Megnyessem egy kicsit a barbárokat. Állattartást felfedeztük, Sextus meghalt, és fiatalabb Lucius a római paganizmus feje. Kit választunk? Agrippinát vagy Remuszt? Teljesen mindegy, hogy melyiket választjuk, mindegyik jövőbeni eseményekhez vezet. Viszont így föl tudunk venni egy új ambíciót. Egy új népszerű társasjáték terjedt el Karalisban. Mit teszünk ezzel kapcsolatosan? Igazából az, hogy mindenki 20-szal jobban vélekedik rólunk, nincsen akkora nagy jelentősége, mert a Claudiusékat úgy sem tudom megbékíteni, ezzel a plusz 20-szal, a többiek pedig elég jó véleménnyel vannak rólam. De az, hogy a kultúrát fejlesszük Karalisba, illetve hogy boldogabbak legyenek az ottani polgárok, az fontosabb. Ez azért érheti meg, mert hogy akkor a kartágóiakat gyengíteni tudják a numidiaiak. Úgyhogy most adtunk nekik egy jó csomó pénzt. Jöhet ez az ingyenes hajó, jöhet még a Lumbermill, és ha jól látom, akkor el tudom fogadni a római paganizmust, majd mint államvallást, de csak akkor, hogyha lesz 400 civic pontom. Mi legyen Gaiusból, diplomata vagy írnok? Diplomata, egyértelmű. A nyugtalanság kora, mit teszünk annak érdekében, hogy a polgárokat megbékítsünk, szerintem építsünk emlékműveket. A harmadik lehetőséget azért nem választanám, mert civic pontba kerül, és azt most nem szeretném pazarolni. A Claudiusékkal való barátkozást pedig ezennel befejeztem, már csak azért is, mert ez sok pénzbe kerülne, plusz én is veszítenék a képességeimből. Ennek a barbárnak itt reszeltek, meg mindjárt ennek is reszelni fognak. Taktikus Titus meghalt, új örökösöm született, Remus pedig megbetegedett, és immáron Gnaeus az áldott, a Fabius család feje. Mi legyen az új örökösnek a neve? Scriboniának talán egy jó emléke van a királyságban, és itt sajnos ezzel nem tudtunk élni pénz hiányában. Hendemundennek pedig nem marad más választása, mint hogy védekezzem. Szerintem ennyit akartam mutatni ebből a játékból, ugye azt mondtam, hogy a 100. évig fogjuk játszani, és most már 101. évnél vagyunk. Az nekem látszik, hogy ez nem egy egyszerű játék, összetett, egyáltalán nem könnyű, nagyon sok mindenre kell figyelni, és baromira kell hozzá tudni angolul. Ugyanakkor nagyon jó, izgalmas, egy pillanatra nem unatkozik az ember, és változatos döntések vannak. Én most Róma történetét 100 év játék után abba hagynám, habár valóban nem sikerült az érre törni, hiszen győzelmi pontok esetében nem állunk nagyon fényesen, azonban azt gondolom, hogy már az is nagy eredmény, hogy sikerült megmaradni ennyi nép között, mert hát többen elvéreztek már
ez alatt a 100 év alatt, de mi még itt vagyunk, úgyhogy én szerintem fogunk még ezzel a játékkal játszani, akkor már a mostani tudással felvértezve, illetve azzal felvértezve, hogy azért szerencsére bizonyos események ismétlődnek, de most akkor ezt az Old World szériát itt bezárom. A jövő héten, ahogyan ígértem, múltból a jövőbe, reális világból a sci-fi-nak a világába, a Dune Spice Wars egyik újabb házával fogjuk folytatni. Én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez volt a pénteki stratégiák. Ha tetszett ez a tartalom, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Jövő héten ismét találkozunk, akkor már a Dune Spice Wars-szal. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!